És az a szent ige, kedves testvéreim, melynek alapján Isten szent lelke segítségével az ő üzenetét és akaratát kívánom hirdetni közöttetek, írva található a már felolvasott szakaszban, az apostolok cselekedeteiről írott könyv 4. részében. A 4. részből olvasom előttetek újra az első 22 verset. És még Isten igéjét olvasom és magyarázom, a gyülekezet foglalja el helyét. Az apostolok cselekedeteiről írott könyvből tehát a 4. rész első 22 verséből így szól Isten igéje. Amíg beszéltek a néphez, eléjük álltak a papok, a templomőrség parancsnoka és a szadduceusok. Bosszankodtak ugyanis azon, hogy tanítják a népet, és azt hirdetik, hogy Jézus által van feltámadás a halálból. Ezek elfogták őket, és mivel már este volt, őrizetbe vették őket másnapig. De azok közül, akik hallgatták az igét, sokan hittek, és a hívő férfiak száma mintegy 5000-re emelkedett. Másnap összegyűltek Jeruzsálemben a vezetők, a vének és az írástudók, Annás, a főpap, Kajafás, János, Sándor és a főpapi család valamennyi tagja. Középre állították és vallatták őket. Milyen hatalommal vagy kinek a nevében tettétek ti ezt? Ekkor Péter megtelve Szentlélekkel így szólt hozzájuk. Népünk vezetői, Izrael vénei, ha minket ma egy beteg emberen gyakorolt jótett felől vallattok, hogy mitől gyógyult meg, vegyétek tudomásul valamennyien Izrael egész népével együtt, hogy a názáreti Jézus Krisztus neve által, akit ti megfeszítettetek, akit Isten feltámasztott a halálból, ő általa áll ez előttetek egészségesen. Ez lett a sarokkő, amelyet ti, az építők megvetettetek, és nincsen üdvösség senki másban, mert nem is adatott az embereknek az ég alatt más név, amely által üdvözülhetnénk. És amikor látták, hogy milyen bátran beszél Péter és János, és felfogták, hogy ők írástudatlan és iskolázatlan emberek, elcsodálkoztak. Fel is ismerték őket, hogy Jézussal voltak, de mivel látták, hogy velük együtt ott áll a meggyógyult ember is, semmit sem szólhattak ellenük. Felszólították tehát őket, hogy menjenek ki a nagy tanács elől, és így tanakodtak egymás között. Mit tegyünk ezekkel az emberekkel? Mert hogy nyilvánvaló csoda történt általuk, azt tudja Jeruzsálem minden lakosa, és nem is tagadhatjuk. De hogy tovább ne terjedjen a nép között, fenyegessük meg őket, hogy többé ne szóljanak az ő nevében egyetlen embernek se. Miután tehát behívták őket, megparancsolták, hogy egyáltalán ne beszéljenek, és ne tanítsanak Jézus nevében. Péter és János azonban így válaszolt nekik. Igaz dolog-e az Isten szemében, hogy inkább rátok hallgassunk, mint Istenre? Ítéljétek meg magatok, mert nem tehetjük, hogy ne mondjuk el azt, amit láttunk és hallottunk. Azok pedig, miután megfenyegették, elbocsátották őket, mivel semmi lehetőséget nem találtak arra, hogy megbüntessék őket a nép miatt, mivel mindenki dicsőítette az Istent a történtekért. Ugyanis több mint 40 éves volt az az ember, akin a gyógyításnak ez a csodája történt. Nos, kedves testvéreim, ugye az elmúlt vasárnap a 3. részt olvastuk, az apostolok cselekedeteiről írott könyvből. A 3. részt, ahol ugye arról hallottunk, hogy Péter és János ott az ékes kapunál, a jeruzsálemi templom ékes kapujánál meggyógyította azt a bénát, születése óta sánta embert, akit napról napra kivittek oda koldulni. Ebből tudhatjuk, hogy valószínűleg ugye béna volt, nem szimplán sánta, mert akit vinni kell, az nem csak sánta, mozdulni nem tud. Tehát ott volt ez az ember, meggyógyította Péter és János, újra járni tudott, újra rohangálni, ugye még ezt is olvastuk, hogy rohangált fel alá, örömében újjongott, dicsőítette az Istent. Hát talán el tudjuk képzelni ugye ennek az embernek az örömét. 40 év
most olvastuk, több mint 40 éves volt ez az ember, 40 éven keresztül mozdulni sem tudott, de aztán meggyógyult. Hát 40 év bénaság után mi is vigyorogva, újongva rohangálnánk fel alá, az biztos, itt a Kossuth utcán vagy a Béketéren, teljesen mindegy. Megtörtént ugye ez a csoda. Meggyógyult ez az ember. Ő nagyon boldog volt, és nagyon örült neki. Péter és János, hát szerintem ők is, lehet, hogy ez nem a legjobb kifejezés, hogy elégedettek voltak, mondjuk az biztos, én úgy gondolom, hogy a mellüket nem döngették, hogy na hát ezt mi csináltuk, mert azért volt annyi jó érzés bennük, de talán együtt örvendeztek ezzel a meggyógyult emberrel. Viszont ott vannak a vezetők, a főpapok, a nagy tanács tagjai, a szadduceusok, ugye, akikről hallottunk és olvastunk. Mit csinálnak ők? Hát ők nem örvendeznek. Nem tapsolnak, nem újjonganak, sőt, ennek jóformán az ellenkezőjét teszik. Elkezdik vakarni a buksiukat, hogy na hát az hogy történhetett. Meg hát nehogy már. Ezt megtudja minél több ember. Most itt a templomban, meg a templom udvarán alapból látták nagyon sokan, de hát ha ennek híre megy, meg annak, hogy a Jézus nevében csinálták mindezt, Péter meg János, hát nehogy már ilyen megtörténjen. Abszolút semmi öröm nincsen bennük. Sőt, sokkal inkább, ugye, a keserűség van, meg a rossz indulat van az ő szívükben. Milyen szomorú ez. Egy örvendetes esemény, egy gyógyulás, egy ember életének a helyrejövetele. Ők meg tanakodnak, morfondíroznak, és azon, hogy lehetne keresztbe tenni, hogy lehetne valami rosszat csinálni, kiokoskodni ebben a jóban, ebben az örömteli helyzetben. Tudjátok, én elgondolkodtam, kedves testvéreim, hogy ugye hétköznapokban azért szoktunk látni és tapasztalni olyat, hogy valaki örül. Mert jól megy a sora. Mert végre valahára régi-régi vágya és terve volt, hogy nem tudom én, felújítja a házacskáját, leszigeteli, lefesti, vagy éppen lecseréli a régi rozzant autóját, mert azért csak jobb már egy új. Számtalanszor van ilyen, hogy örül az ember a hétköznapokban, mert egy kicsit előrébb jut. Mert egy kicsit halad 5-ről a 6-ra. És nagyon sokszor mit csinál az ember? Talán éppen mi magunk is, te magad is, mit csinálsz olykor? Hát olyan vagy, mint a főpapok, meg a szadduceusok. Nem örülsz a másiknak, hogy ő halad előre, hogy valami jó történik az életében. Nem. Mi az első kérdés, ami felmerül benned? Na hát ennek honnan van rávalója? Mit sumákolt? Honnan csaklizott le ennyit meg annyit? Milyen turpisság van a háttérben? Értitek, mire gondolok, kedves testvéreim? Nem együtt örvendezés van, nem boldogság, együtt rohangálás azzal, akinek valami jó történt az életében, nem, hanem rögtön az az indulat kerekedik felül az emberben, hogy mám pedig ez aztán hogy lehet, meg honnan lehet, miből lehet. Ez a keresztbetevés, ez a gúnyos hátsó szándék, esetleg rossz indulat. Mennyivel jobb lenne, kedves testvéreim, neked is, nekünk is, mindannyiunknak is, hogyha együtt tudnánk örvendezni. És nem azt nézni, hogy honnan van, miből van, meg ástálódni a háttérben, örülni, örvendezni, kedves testvéreim. Olyan bánatos ez az egész világ. Olyan bánatos a népünk. Olyan bánatos, bocsánat, hogy ezt mondom, ez a falu, ahol élünk.
Mert nem nagyon tudnak együtt örvendezni az emberek. Mindig csak a hátsó szándék van. Honnan? Hogyan? Miért? Miből? Sokkal, de sokkal jobb örülni. Sokkal, de sokkal jobb örvendezni, kedves testvéreim. Vigyük el magunkkal ezt a hétköznapokban. Örüljünk annak, hogyha más örül. Örüljünk mi is annak, hogyha másnak valami jó van az életében, vagy történik az életében. A károgás, a keserűség az egy nagyon ragadós dolog. De hogyha odafigyelünk, az öröm is ragadós tud lenni ám. És sokkal inkább szívet melengetünk, és sokkal inkább építő, mint a károgás. Ne legyünk ilyenek, mint a szadduceusok, meg a népvezetői, meg itt a főpap, meg társai. Ne! Rohangáljunk mi is, mosollyal, örvendezve, azzal együtt, akinek öröme van. Nos, számon kérték ugye a népvezetői Pétert és Jánost, hogy na, ez a gyógyítás, ez aztán hogyan történt. Kinek a nevében, hogyan, miért, meséljetek már egy kicsikét. Ugye is Péter és János kiállt, leginkább ugye Péter volt a szószóló, és elmondta, hogy hát, kedves vezető, a názáreti Jézus Krisztus nevében gyógyítottuk meg ezt a születése óta sánta embert. Szépen, összeszedetten, érthetően Péter bizonyságot tett, vele együtt János is. Ugye azt olvastuk, hogy amikor látták a nép vezetői, a nagyok, az okosok, ugye, hogy milyen bátran beszél Péter és János, és felfogták, hogy ők írástudatlan és iskolázatlan emberek, elcsodálkoztak. Írástudatlan és iskolázatlan emberek. Péter és János. Valóban azok voltak, egyszerű halászok. Nem nagyon jártak ők iskolába, nem nagyon ismerték a betűvetést, ahogy régiesen szoktuk ezt ugye mondani. Egyszerű iskolázatlan emberek mégis olyan szépen, őszintén és olyan valóságosan megnyilvánultak és elmondták, megvallották a hitüket, a názáreti Jézus Krisztusba vetett hitüket. És ugye, mondtam én már többször, kedves testvéreim, talán emlékeztek is rá, hogy hát bizony nem az iskola teszi az embert. Itt sem. Abszolút nem. Mondom én, aki egyetemet végeztem, jó, van egy diplomám, van egy papírom, meg több papírom, de nem is ez a lényeg. Én akkor is a hétköznapokban forgolódva azt mondom, hogy nem az iskola teszi az embert. Meg nem a papír, hanem ez itt, ami bent van. A szíved, a lelked, az emberséged, a másikhoz való hozzáállásod, a hited, a Jézus Krisztusba vetett hited, és annak megvallása, ezt tesz emberré. Ismerek olyanokat, de szerintem ti is, akik nagyon iskolázottak, ilyen-olyan végzettségük van, ilyen-olyan papírjuk van, és mégis olyanok, mint a pokróc, a lópokróc. Sőt, bocsánat, hadd mondjam ezt, mint a smirgli papír. Hogy valahogy úgy nem is akarsz a közelükben lenni, mert durvák. Nem a papír, nem a tanulás, nem az iskola teszi az embert. Jó, persze, hát azért végezze az ember, amit kell, meg amit lehet, meg amit el tud. De ez itt bent, a lelked, a szíved, kedves testvérem, ezt tesz emberré. Pétert és János is ezt tette. És így és ezért tudtak bátran és magabiztosan megállni ott a nagyok, meg az okosok, meg a vezetők előtt, és őszintén, hittel, tiszta szívvel elmondani
a názáreti Jézus Krisztus nevében történt mindez. Ugye ez a két iskolázatlan ember mindezt elmondta. Mi volt a reakciója erre a nagyoknak és az okosoknak? Hát egy kérdés. Megint csak összedugták a kis buksiukat, és azt a kérdést tették fel, hogy mit tegyünk ezekkel az emberekkel? Mit tegyünk velük? Bocsánat, miért kéne egyáltalán tenni velük bármit is? Ugye? Hát gyógyítottak, örömet okoztak, életet adtak vissza. Nem életet vettek el, nem ártottak, nem keresztbe tettek, örömet okoztak, és mi a tanakodás tárgya? Mit tegyünk ezekkel a férfiakkal, ezekkel az emberekkel? Nehogy már valami újabb jó dolog történjen. Nehogy már megint gyógyítsanak majd. Hát itt valamit csinálni kell. Akadályozzuk meg a jót, akadályozzuk meg az örömet. És ezért hangzik el a kérdés, mit tegyünk ezekkel az emberekkel? Miért kell mindig tenni valamit az emberekkel, a másikkal? Miért kell velük foglalkozni? Pláne, hogyha esetleg valami jó dolog történik, ha valami örömteli dolog van, kedves testvérem. Miért? Miért kell mindig összedugni a kis buksikat? Nem azzal kell foglalkozni, hogy mit tegyünk ezekkel az emberekkel, hanem azzal kell foglalkozni, mit tegyek magammal. Megint csak visszakanyarodva, itt a kis szívecskémmel, a lelkecskémmel, a személyiségemmel, mit tegyek magammal? Ez kell, hogy az első legyen. És ez kell, hogy a legfontosabb legyen. Ugye itt a népvezetői végül is arra jutnak, hogy hát mégiscsak velük kéne, ezekkel az emberekkel kéne foglalkozni, és arra nagy okosságra jutnak, hogy hát nagyon nem tudunk velük kitolni, meg börtönbe zárni, meg ilyenek, mert hát a nép látta, meg a nép szereti őket, meg stb. Még a végén visszanyalna a fagyi, ugye, és akkor mi kapnánk a néptől valami elmarasztalót, hát akkor mit csináljunk, valamit csak tenni, hát fenyegessük meg őket. Erre jutnak a népvezetők. Fenyegessük meg őket. Most alapból, bocsánat, van értelme ennek a gondolatmenetnek? Alapból nincsen, de azért fenyegessük meg őket. Jó kis fenyegetés, az sosem árt, ugye? Sározzuk be őket, mocskoljuk be őket, mondjuk róluk ilyen-olyan valótlanságot, az ujjunkat így rázzuk feléjük jól, hát ha majd elszégyelik magukat, úgy igazán, hát ha majd az emberek emiatt esetleg még meg is utálják őket, hogy csúnyán fognak rájuk nézni, és ehhez hasonló. Tudjátok nekem, mi jutott eszembe ezzel kapcsolatban, kedves testvéreim? A politika. Tudjátok, és ismertek, hogy én a politikával hogy állok, köszönő viszonyban sem, pontosan emiatt. Mert amióta én az eszemet tudom, és így nyugodtan lehet visszamenni egészen a rendszerváltásig, amióta az eszemet tudom, a politika, bocsánat, ez az én tapasztalatom, de talán ti is tapasztaltatok már ilyet, semmi másról nem szól, csak arról, hogy fenyegessük meg a másikat. Sározzuk be, mocskoljuk be. Nem kell programokat meghirdetni, meg én ezt akarom, meg ezt szeretném csinálni, nem. Fenyegessük meg a másikat, sározzuk be, majd én ezzel megnyerem úgyis a választást. Ilyen nokiás doboz meg, amolyan, mit tudom én, micsoda dolgok, nem is akarok én ebbe belemenni. Borzasztó. Borzasztó, kedves testvéreim. Hogy a káröröm van ebben a mai világban, a keresztbetevés van ebben a mai világban, a fenyegetőzés van ebben a mai világban, a másik besározása van ebben a világban, pedig olyan, de olyan sok öröm lenne,
aminek együtt lehetne örülni, örvendezni. Mint ahogy annak idején ez az ember ott meggyógyult, és rohangált fel alá örömében. Annyi minden ilyen kis gyógyulás, öröm van a mai világban, körülöttünk is. Én hiszem, hogy a te életedben is. És valahogy ezt kellene kidomborítani. Nem pedig a beszólás, megszólás, keresztbetevést, fenyegetőzést és ehhez hasonló dolgokat, amit itt művelt a nagy tanács, meg amit itt műveltek a vezetők. Szóval, kedves testvéreim, legyünk bátrak. Legyünk bátrak, mint Péter és János volt. Ez a két tanulatlan, iskolázatlan ember. Nem azt mondom, hogy legyünk iskolázatlanok, talán azért ezt érthetően elmondtam. Nem. Hanem legyünk bátrak és ilyen örvendező szívű, őszinte emberek. És lássuk meg az örömöt okozó dolgokat. Örüljünk együtt a meggyógyított Sántával. Örüljünk együtt a szomszéddal, aki tudott venni egy új biciklit, és az neki hú, de nagyon jó, és nagyon sokat jelent. Örüljünk együtt a testvérünkkel, a családtagunkkal, akinek lett valami új, valami jó, valami pozitívum az életében. Örüljünk a testvérnek, aki ott ül most melletted a padban, és az életébe jött valami jó, valami áldás az Istentől. Örüljünk együtt, kedves testvéreim, ne legyünk már olyanok, mint a nagy tanács, meg a szadduceusok, meg itt a főpap, meg társai. Örvendező emberek legyünk. Jézus Krisztusban bízó, az ő nevét bátran és őszintén kimondó, megvalló, örvendező emberek. Én kívánom, hogy ez valóban ott legyen, és valóság legyen az életünkben. Adja Isten, hogy így történjen. Amen. Gyertek, imádkozzunk!